Szabó Zsolt, Ho-ho-ho! Téli éjben, hóesésben, száncsengő szól a sötétben, a szarvasok patája olyan, mintha szikrázna. Húzzák a szánt, ho-ho-ho! Integet a télapó. Télapónak van egy vára, 10 nagy terme, 100 szobája, kastélyának ékessége, régi sárga karosszéke. Ha teheti, abban ül, egész nap csak ott csücsül. Hová repül, hová siet a télapó szánja? Miért ül rajta folyton folyvás csak ő egymagába? Jó is volna, szép is, ha felülhetnék én is. Nem baj, hogyha hideg van, a szemünk se rebben, csak az számít, egy a fontos, hóból jó sok essen. Vastag havat, csúszós jeget, így szeretjük mi a telet. Állatoknak karácsonya, az volna ám a nagy csoda, ha nyuszi csizmát kapna, nagy hóban is szaladhatna, és a medve sálat tenne, mindjárt jobb lenne a kedve. A sűninek kesztyű járna, egész télen hócsatázna, a róka meg kiskabátban énekelne nagy vidáman. Ez volna ám a nagy csoda, állatoknak karácsonya. Mit csinál a télapó, ha elromlik a szánja? Tudja, hogy őt minden gyermek epekedve várja. Kicsi piros furgonjából kiáll a garázsból, azzal teszi meg az utat messzi télországból. Füstölve és pöfögve megáll minden háznál, ha kinézel az ablakon, te semmit sem látnál. Kis erdőben kis vasút, jaj, de havas ez az út, körbe megy a dombon, hegyen, hogy mindenki boldog legyen. Békés, boldog ünnepeket, mindig csak is jók legyetek.